A Tűr István Képző és Kutatóintézet Székesfehérvári igazgatósága az országos szervezet egyik legnagyobb intézményi egysége. Három megyében, Veszprém, Fejér és Komárom-Esztergom megyében segíti programjaival a hátrányos helyzetben élők társadalmi felzárkózását szoros együttműködésben a munkáltatókkal, kormányhivatalokkal, önkormányzatokkal, kamarákkal, szociális, szakképzési, köz- és felsőoktatási intézményekkel, egyházakkal és civil szervezetekkel. Hatókörében 4 komplex teleprogram megvalósítása zajlott az elmúlt időszakban. A TKK-i konzorciumi partner ezekben a programokban is igyekeztünk a fő pályázóval nagyon-nagyon szorosan együttműködve kialakítani azt a munkát, amit a pályázatok elnyerése után nekünk meg kellett csinálnunk, végre kellett hajtanunk. Maximálisan figyelembe kell venni azokat a helyi sajátosságokat, amelyek azokon a településeken adottak. Teljesen más egy falusias környezet, teljesen más egy városi környezet. A konzorciumi partnerekkel leültünk, és megkérdeztük, hogy milyen képzéseket szeretnének. Ők javasolták azokat az embereket, akiket szerettek volna beiskolázni. Majd megkérdeztük őket, hogy van-e olyan oktató az adott szakmához, akit ők tudnak javasolni, és általában volt ilyen. Ez azért nagyon fontos, hogy a komplex teleprogramoknak az a jellegzetessége, hogy helyben vannak. Ezeket az embereket nem lehetett utaztatni egyik településről a másikra, hiszen helyben kellett megoldást találni a problémára, és az a legjobb, amikor helyben lévő oktató is oktat ezeken a képzéseken, aki azért ismeri ezeket az embereket, egyszer már volt velük kapcsolata, vagy kétszer azon a településen lakik. Ennek volt olyan közvetlen hatása is, hogy aki oktatott, az az oktató, ő legtöbb esetben nem a szegregátumban élt. Viszont elvitte annak a hírét a szegregátumon kívülre is, hogy mik történnek. Hogy az, amit ő csinál, az, ami történik, az jó. Tehát mindig próbáltunk helyi oktatókat, helyi szakembereket találni, és őket alkalmazni. Mindig a konzorciumi partnerek megkérdezésével. Ugyanis, hogyha mi hoztunk volna egy oktatót, aki nem találja meg a közös hangot ezekkel az emberekkel, akkor igen nagy erőfeszítésbe került volna bent tartani a képzésben az embereket. Oroszlány Veszprém elsőkörös volt, tehát de először Oroszlány indult. Egy városon kívüli falusias szegregátumról beszélünk, az azért érdekes. Veszprém pedig annyira szokatlan, hogy hogyan lehet egy panelépületben szegregátumról beszélni, hogy ez meg azért teljesen más. Ezeknek az embereknek, akiket a TKK-i képzésbe vont, az itteni szociális munkások fogják a kezüket, nyomon követik őket, ha munkahelyet kell keresniük, akkor segítenek, ha munkahelyi problémájuk van, akkor azt is segítenek megoldani. Pusztán csak a képzésekkel ilyen eredményeket nem tudtunk volna elérni. Annak is lett volna látható és mérhető eredménye, de nem ilyen mértékű. A Komárom-Esztergom megyei 19 000 lakosú oroszlány fejlődését évtizedekig a szénbányászat biztosította. Az utolsó üzemet 2014. decemberében zárták be, de eddigre már a város melletti ipari park cégei biztosították a képzett szakemberek foglalkoztatását. Az alacsony vagy semmilyen képzettséggel nem rendelkezők viszont tartósan munkanélkülivé váltak. A megélhetési gondok a városból az olcsó, alacsony komfortú vagy teljesen komfort nélküli kiskertes övezetbe kényszerítették ezeket az embereket. A város széli dűlőkben 450-en laknak. A felzárkózást segítő komplex teleprogram ide, a nyíres és német dűlőkben élőkre koncentrált. Az oroszlányi családsegítő központ már korábban szembesült a szegregátumban kialakult probléma halmazzal, de az is világossá vált, hogy azokkal az eszközökkel, ami a szociális munkában rendelkezésükre áll, nem tudnak segíteni. Ez az első olyan pályázat, aminél nem azt mondtuk, hogy ki kellett találni azt, hogy hogyan alakítsuk ki azt az elképzelést, amit mi gondolunk egy problémára, hanem készen megjelent a pályázat, és simán rá lehetett tenni. A program megvalósításában konzorciumi partner volt az Önkormányzat Szociális Szolgálata, a Tűr István Képző és Kutatóintézet, az Oroszlányi Roma Nemzetiségi Önkormányzat és az Életút Egyesület. A főpályázó Oroszlányváros Önkormányzata volt.
helyben kezdjük el megoldani a problémát, hogy azt érezzék az ott élők, hogy valóban ez most róluk szól, az ő igényeik szerint alakul ki, ez nekik szól, olyanok vegyenek részt a programban, olyan fejlesztő, képző szakemberek, akiket ismernek, aki nem egy messziről jött idegen, aki felülről megmondja, hogy mit kell csinálni, és hát ezt a törekvést próbáltuk összekapcsolni egy kis infrastruktúrális fejlesztéssel. 85 személyre készítettek egyéni fejlesztési tervet, de a projekt során megvalósított közösségi programok, képzések, infrastruktúrális fejlesztések az egész telep életét átalakították. A helyi roma nemzetiségi önkormányzat korábban a cigány hagyományok ápolását tűzte ki célul, és közösségformáló programokat valósított meg az itt élő, több nemzetségből származó roma családok között. Annak az embernek, akinek a gyökérérzése erős, a stabilabb emberré válik. És ha ez megvan, ez az erős identitás, tudja az, hogy honnan jött, hová tart, avval az emberrel jobb együtt dolgozni. A komplex teleprogram közösségfejlesztési eleme ezt bővítette és erősítette tovább. Azt gondolom, hogy a legfontosabb változás az, hogy figyelnek egymásra az emberek. Nem az, csak az egyéni érdekeket nézik, hanem azt, hogy a többieknek mi lenne jó. A szegregátumban létrehozott csillagpont, tanoda, közösségi és szolgáltatóház is egyben. A ház körül működik az önkormányzat szociális kertje, amelyben 19 kerti munkásként végzett telepi asszony dolgozik. Nyitottak voltak, érdeklődőek voltak a gyakorlati felére leginkább, hogy mit, hogyan kell tényleg a növényekkel, hogyan kell törődni. Mindenki sikerrel levizsgázott, nem is akármilyen eredménnyel. Megtanulunk kertészkedni, kezelni, és ugye elég sokan itt laknak kertesházba, és otthon is tudják ezt művelni. Most harmadik tavasz óta foglalkozunk a kerttel, és azt mondhatjuk, hogy a kezdő területünket körülbelül megötszöröztük. A komplex teleprogram eredményeként 40 ember kapott bizonyítványt, valamennyien el is helyezkedtek, többek közülük a nyílt munkaerőpiacon. A film készítésekor további 40 ember járt képzésre, ők kisgépkezelői, illetve növényi háztáji tartósítói képesítést szereznek majd. A szegregátum területén javult a közvilágítás és a kutyák oltását és csippelését is megoldották. A városrész bűnügyi statisztikája pedig egyértelműen javult. Egy nagyon régóta húzódó problémát elkezdett kezelni az önkormányzat. Egy olyan problémának a megoldásába állt bele, amiről mindenki tudott, meg tud, úgyhogy nem lehet a szőnyeg alá seperni, és egy olyan dolog indult el, ami úgy tűnik, hogy működőképes. Veszprém, Házgyárút 1. A városban pokoli toronyként elhíresült 10 emeletes épületet valamikor munkásszállónak építették, csinos, komfortos kis garzonlakásokkal. Az 1990-es években az épületet privatizálták. A 185 lakásos ingatlan társasház lett, ahol iparterület lévén olcsón lehetett lakáshoz jutni. A veszprémi belváros rehabilitációja során megvásárolt lakásokban élők többsége itt vett ingatlant, és ezzel, ahogy egy ezredfordulós újság fogalmazott, a rendszerváltás minden társadalmi problémája beköltözött a házba. Iskolázatlanság, munkanélküliség, halmozódó egyéni és társasházi adóság. Egyre romló lakhatási körülmények, drog, prostitúció, fokozódó elszigetelődés egymástól és a várostól. Erre a helyzetre készített hosszú távú tervet a Máltai Szeretetszolgálat, amely tervnek negyedik évében a komplex teleprogram nyújtotta lehetőséggel tudta megerősíteni tevékenységét. Tudatosan éveken keresztül nem pályáztunk. Azért nem pályáztunk, mert azt gondoltuk, hogy ha ide beömlik egy olyan pénz, mint mondjuk most a komplex teleprogram beömlik, rájön erre a házra, akkor az megöli azt a munkát, amit mi csináltunk. Tehát ahhoz a közösségnek meg kell érnie, ahhoz közösséget kell kovácsolni, ahhoz egyszerűen a folyamatokat látnia kell az itt élő embereknek, hogy utána nagyobb programot lehessen idehúzni, és ehhez nekünk bizony kellett egy 4 év. A komplex teleprogram egy olyan komplex program, amiben lehetőség volt arra, hogy azokat az álmokat, amiket így láttunk, hogy most már talán kipróbálnánk a közösséget, ezeket az álmokat meg tudjuk valósítani. Több lakást összenyitva, 150 négyzetméteren közösségi teret alakítottak ki a második emeleten, szándékosan ott, ahol korábban a drogtanya volt.
Az itt kínált humán szolgáltatások jelentősége, a közös programok hangulata kitisztította a teret, és átírta annak korábbi történelmét. Ma gyermek és felnőtt klub foglalkozások, közös főzések, ünnepek, tea délutánok helyszíne. A program keretében a negyedik emeleten a gyermekek fejlesztését célzó helyiséget alakítottak ki, de ezen az emeleten található tanterem a tanulószoba és képzések számára, valamint ezen az emeleten is van szolgáltató pont. Nagyon sok családi napot, kirándulást és tábort tudtunk a programban csinálni. Ezek a közösségépítésnek egy, mondhatom, hogy alapelemét képezik. Itt kiemelten fontos. Ezek az emberek egyrészt a város által, másrészt egy ilyen önbeteljesítő kör folytán saját maguk által is stigmatizáltak voltak. És hogyha ők ezt meg tudják beszélni, és hogyha ők úgy érzik, hogy ők egy közösség tudnak lenni, és hogy ez a közösség most már nem ugyanaz a közösség, mint akire a város rányomta a bélyegét, ha ezt így együtt közösen megérzik, akár egy önkéntes napon, akár egy családi napon, akkor ez egy nagyon nagy előrelépést jelent. Az egyéni tudásokat is lehetett fejleszteni, ami lehetett akár a zene, akár a tánc, akár a sport, tehát bármi olyan dolog, ami azt gondolom, hogy egy ilyen nehéz környezetből lévő gyerkősznek kulcskérdés. Erre nekünk, itt dolgozó 2-3 szociális munkásnak nem volt lehetőség, hogy erre külön fókuszáljunk, és most például a program keretében erre is volt lehetőség. A háznak 250 lakója van. Közvetlenül a programba 86 embert vontak be. Első körben 4 képzés során 42 fő tanult pargondozónak, takarítónak, vagyonőrnek és kőművesnek. 36-an szerezték meg a bizonyítványt. Közülük 5-en védett foglalkoztatásban dolgoznak, 2 embert a Magyar-Máltai Szeretetszolgálat foglalkoztat, 2-en vagyonőrként külső munkáltatóhoz kerültek. A pargondozókat pedig a Veszprémi Közüzemi Szolgáltató Vállalat alkalmazza. Második körben a film készítésének ideje alatt 15-en jártak hulladékkezelői oktatásra. Az emberekre, akik elmentek valahová munkát vállalni, nagyon-nagyon ráütötte a bélyegét az, hogy a házgyári úton laknak. Akik itt nálunk végeztek, ők, én ezt nagyon úgy tudom mondani, hogy kihúzták magukat. Valahogy saját maguk előtt is megnőttek, ezt nem tudom máshogy elmondani. Az, hogy valaki valahol foglalkoztatva van, hogy valakinek önálló keresete van, ez nagyon megemeli az embereknek az önbecsülését. 6 lakás felújítását is vállalták a programban, amely munkák a képzésben résztvevő kőműveseknek, takarítóknak jelentettek gyakorlati lehetőséget, a lakóknak pedig javuló lakhatási körülményeket. 10 éve vagyok itt a Házgyárút hegyen, 9-8 évig laktam fönn, és most kaptam a Máltaiaktól egy szép lakást, nagyobbat, 3 szép gyermekem van, 2 lány, meg egy fiam. És tanfolyamot kezdtem el, takarítuk. 6 órában vagyok. Azért szerettem ezt a programot, mert a lakóközösség egészének tudtunk adni. Ugye a tanulással, a gyerekfejlesztéssel, a családi napokkal, stb. Tehát igyekeztünk mindenkit elérni, viszont voltak olyan családok, ahol különösen sokat tudtunk adni. Hogy most kell, azt gondolom, sokat beszélgetnünk az itt élő emberekkel, és valóban egy ilyen értékelés, számvetést tartani az elmúlt közel 2 évnek a munkájáról, illetve megtervezni a jövőt, és megint megnézni azt, hogy a közösség mire képes, és milyen következő lépéseket tudunk megtenni. Nem erőszakosan próbáljuk segíteni, hanem velük együttműködve. És ez a program ez erről szól, hogy bevonja őket. Valamiféle rend irányába elmozdult az épület, az a tendencia, hogy folyamatosan tartozásokat halmozott fel a társasház, az gyakorlatilag megállt. Iskolákból is kapunk jelzést, hogy ők is érzik, hogy valami talán elindult, tehát hogy most már szorgalmasan járnak a gyerekek, nincsenek kimaradások, tehát hogy a normális életnek az esélye, én azt gondolom, hogy megteremtődött. Ez egy hosszú távú folyamat, aminek nagyon az elején tartunk szerintem. Készült a Tűr István Képző és Kutatóintézet megbízásából, a Széchenyi 20-20 támogatásával.